következő előadónk dr. Magyar Bórák. Nagyon sokan ismerjük, hisz vajdasági. Nagyon sok rádiós és tévéműsora volt eddig is. Mi is Lorit egy tréningért ismertük meg, és azonnal megnyert a pozitív kisugárzásával, a szórakoztató személyiségével, és összebarátkoztunk vele, és nem is volt kérdés, hogy a mai napon ő is itt legyen. Róla fél órákat lehet beszélni. Mondok egy pár titulust, hogy így is tud. Orvos, mentálhigiénés szakember, 3 diplomája van, állandó diakónus, életvezetési előadó és motivációs személyiségfejlesztő tréner. És folytatva a sort, ezt olvasnom kell, mert olyan sok titulust birtokol. Több életvezetési klub, közösség alapítója, elnöke, rádióműsorok létrehozója. És szívügyének érzi azt, hogy a vajdaságiak mentális higiéniáját fejleszte és ápolja. És mindezt úgy teszi, ami az ő szavajárása a teljesség igényével. Nézzük meg, hogy van. Üres hatalmat! Gondoltok ti, hogy aki ilyen terhek alatt dőrnyed, annak mennyire pozitív a napja? Láttatok már olyan embert, aki terhek alatt dőrnyed, és csak bolszolja magát? Nem feltételezem, hogy köztetek ilyen lenne, de biztos ismertek ilyeneket is. Akik nagy terheket cipelnek. Cipelik az élet nagy terheket, és már kicsit megroskadtak a terhek alatt. Az elmélet túlterheltségét, de sok gondolat, meg feladat, meg minden van a fejünkben, csak úgy zsóm, igaz? De nehéz. Az élet terhékülni nehéz. Nem beszél az érzelmek terheiről, a múltnak a terheiről, az emlékek terheiről, hát még a bűntudat terhéről. Egyre csak 8. Aztán hát van, aki viszi a megfelelési kényszer terhét. Mit gondolnak az emberek? Meg kell felelni, jobbnak kell lenni, teljesíteni kell. Igaz? Persze mi nem szenvedünk ettől, de hát olyan sokan vannak odakint olyanok. Amikor elgondolkodom azon, hogy kéne pozitív napot csinálni, arra gondolok, meg kéne tenni néhány tervet. Hogy
könnyebb legyen itt járni. És könnyebb legyen levegőt venni. De ez a súlyos kő nyomasztja a lelkemet. Ezt nem tudom odaadni. Ezt nekem kell. Nem bocsátok meg! Azt nem! Pozitív nap. Hát jó. Azt mondják, hogy ezt is tegyen le. Hát jó! Hát legyen. De még mindig. Jaj, mennyi feladat van most volna, jaj. És tudod, hagytad a feladatokat? Eljöttél egy pozitív napra? Ki csinálja meg az ebédet, te? Elengedett a párod? El? Ő is itt van. Én elismerem. Ti teljesen rendben vagytok szedve, igaz? Kívül belül
Minden a helyén. Minden egyenes. Mégse. Előfordul az, hogy vannak torzulások, deformitások. Például a gondolkodási módunk torzulása. Az egész élet vízél, ez már pozitívnak, mindenki dolog van, érik, amely szedni kell piacra menni, szólunk a piacinak, hát hova gondolsz? A kicsinyítőség, a szűklátókörűség, a negativisztikus gondolkodás, torzulások, a rossz romboló szokások. Most akkor reggel 12. Este egyik fönn. A rossz szokások, a negatív gondolkodás, mint rendezetlenségek, és egy nagyon fontos másik rendezetlenség a céltévesztettség. Mikor nem vagy a helyeden. Te a helyeden vagy? Hát persze, ott jössz a helyeden. De az vagy, akinek lenned kell. Azt csinálod, amit csinálnod kell. Amire teremtvedettél. Olyan célokért küzdesz, ami a te személyiségednek jó, amire szívből vágysz, vagy olyanokért, amit mások mondtak. Vagy olyanokért, amit csak gondolod, hogy hát ez jó lesz. Azt mondják, hogy jó. Amikor nem vagy a helyeden, akkor nem tudsz teljes életet élni, akkor vonszolod magad. A terheltségek és a torzultságok, a deformitások korlátoznak bennünket abban, hogy teljes életet élni. És van még egy másik csomag is, a hiány. Ezt nem azért játszom el, hogy a magdik így csinálta. De úgy voltam vele, hogy inkább a cipőmet, mint növekám. Szóval, ha hiányoznak dolgok, gondolok itt például az ismeret hiányára. Hogy egyszerűen nem tudod, hogy hogyan lehetne ezt jól csinálni. Hogy hogyan kellene csinálni. Nincs ismerete, nincs információ. Ez jelentős akadály abban, hogy előbbre halad. Ha nem ismered, nincs ismereted saját magadról, önismeret. Nem tudod, hogyan működik a másik ember. Nagyszerű előadótól hallottuk itt az imént, hogyan viszonyulj, hogyan reagál a másik ember arra, hogy te mit csinálsz. Emberismeret. Ha nem érted, hogy működnek a lelki törvények. Én erre beszéltem a mikrofonban, de hallak, ugye? Ott hátul is. Én hangosan szoktam beszélni. Most a mikrofonba ordítok, akkor szétmegy a terv. Az ismeret nagyon fontos tényező. Aztán hiányaink lehetnek érzelmekből. Olyan érzelem hiányos életet él általában a mai ember, csinálja a dolgát, tele van kötelezettségek. De mennyi öröm van az életedben? Mennyi lelkesedés? Mennyi meghittség? Mennyi rácsodálkozás? Mennyi kíváncsiság? Mennyi önbizalom, vagy önbecsülés? Szeretettség érzése, elfogadottság érzése. Egy csomó hiányunk van érzelmekből. És hiányunk van még értelmes célokból és vezérő elvekből is. Ami kitölt. Amiért minden reggel úgy tudsz fölkelni, hogy yes! Aj, de jó, hogy ma is fölébredtem, mert célom van és tudom, hogy merre tart. Vezérő erő, ami visz. Erre mondom azt, hogy igazán élsz, vagy vonszolod magad. Vannak-e olyan céljaid és vezérő elveid, amik elvintenek? És nem pedig csak úgy végig dunnyolódni. Napjaidat a során. Ezek a terheltségek, a torzultság, a deformitás és a hiányok, amelyek korlátoznak bennünket abban, hogy teljes életet éljünk. A javaslatom, hogy folyamatosan tegyél meg mindent azért, hogy az akadályokat leküzd. Hogy letedd a fölösleges terheket.
elsődleges dolgait. Hogy hozd rendbe a soraidat, a puszaságaidat, egy kis lélekrendezés, egy kis gondolatrendezés, egy kis időbeosztás, egy kis feladat áttekintés. És gondoskodj arról, hogy a hiányig betöltjük. Tegyél meg mindent, ami rajtad múlik, hogy ez megtörténik. Lapozunk még. Egy másik nagyon nagy tényező, ami korlátoz bennünket abban, hogy igazán éljünk, az a dogmatikus, merev, struktúrál, sztereotíp gondolkodásmód. Az az, hogy csak így lehet és nem máshol. Ismertek ilyen emberek? Vagy csak délben lehetek még vasárnap, nem lehet nincs olyan más. Világomlás van. Nem veszik meg a bécsi szeret, hanem süt kumpliba kapja. Mert az csak úgy lehet. Sehogy más. Beszélgettem tegnap egy emberrel, mi vagy a horoszkóp? Mondom, mi? Hát, de ilyen meg olyan. Amilyen a horoszkópod, olyan vagy te is, igaz? Azt nem elég mondani valakit, hogy igaz, nem, így előbb. Könyörgő, hát a horoszkópom határozza meg, hogy ki vagyok, vagy én. Vagy eldönthetem, hogy milyen akarok lenni. Könyörgő, nem olyan vagy, aki megszülettél, hanem amilyenné váltál. Könyörgő. Az ember nem az, aki megszületik, hanem akiné válik. És mitől válik olyanná, amilyenné? Mert biga vagy, nem okos vagy. És ha kettő összeütközik, akkor mi van? Nem, drága barátom, olyanná leszel, amilyenné teszed magad. Itt volt egy Andrew Matthews idézet, nagyon szeretem Andrew Matthews. Azt mondja többek között, hogy ilyen vagyok, mert ilyenné tettem magam. Ha másmilyen akarok lenni, akkor másmilyenné teszem magam, és ezt nap mint nap elképzelem. Én nem ilyen voltam már mindig. De mindig, amikor elképzelem. Az nem változott, de én mindennel megváltoztam szinte. Még olyan is kevesebbet. A dogmatikus gondolkodásmód a megmerevedett pszichoszklerózis. Amikor megmerevedett a gondolkodás, nincs már rugalmasság, nem tudsz elrugaszkodni a sablanoktól, a normáktól, és ezt úgy érzed, hogy te így a normális. Hát nem biztos, hogy neked így a jobb, lehet, hogy valakinek igen. Lehet valaki azt mondja, hogy csak öltönyben szükség, meg előadást elegánsan lehet tartani, igaz? Ez a követelmény, ez a norma. Hát de mi van, hogy nem akarok csak elegáns lenni? Mi van, hogy azt mondom, hogy ez most lesz? Akkor mi? És mi van, ha nap meg is lesz? Sokkal jobb. De szerintem még ez is föl. Mennyire frissebb vagyok, tudjátok, mennyire könnyebb? Próbáljuk ki. Hát akkor ne álljunk meg délután. Ez a szabadság. Tudjátok, hogy is volt ember vagy? Én nagyon szeretek futni, utóbbi időben kevesebbet kerékpározok, de futni futok. És nagyon szeretek futni. És hiszem azt, hogy néha futni kell, hogy kirázzam magamból a feszültségeket, és hogy érezzem a szabadságot. A mozgás kell. Kilépni a dogmatikus, sablonizált gondolkodásmódból. Van egy barátom, rádiós. Van egy rádió csatornája,
Azért vagyok, ezt ismerjük, ugye? Szóval hogy lehet ekkora maraságot mondani rá? Nem sokáig tartott, de szép volt. Mondtam, hogy nem normális. Kattantok ezek a szerkesztők. De képzeljétek el, megjegyeztem. Bennem maradt a mondat. Mai napig is. És megértettem azt, mert beszéltem vele, azt mondja, hogy hát megmarad benned, nem? Hát ez a célja. Hoppá! Ha átlagos vagy, ha besorakozol a többi közé, nem hagysz nyomot. De ha kilépsz a sémákból, kilépsz a sablonokból, akkor valami eredetit fogsz alkotni. Akkor te magad leszel eredetivé. És hidd el, nem arra születtél, hogy besorakozzál mások mögé. És hogy úgy nézzél ki, mint a többiek, olyan magas legyél, mint a többiek, ugyanolyan kilós legyél, mint a többiek. Nem. Hanem, hogy eredeti legyél, hogy valaki legyél. Nem bárki is egy valaki a sok között, hanem valaki. Aki egyedi, aki különleges. Aki megéli teljes egészében azt, amiért született. És hagyja, hogy kibontakozzanak a képességei, a lehetőségei. Megéled azokat. Vannak az előítéletes és korlátozó meggyőződések. Hát amikor azt gondolom, hogy hát én nem vagyok elég okos, hogy sikeres legyek, hát én elég szegény, hogy nincsen pénze. Elmennék ki a pozitív napra is, de olyan rá. Vagy túl öreg vagyok én már, mint szép ez jobb, meg itt, de nagyon szép, olyan szép ez, de hát én már 78 éves vagyok. Az én nagyapám 90, és még mai napig is tornázik. Még mai napig is olvas szemüveg nélkül, azt meg évre akarja tartani a frisses emlékezetet. Nem az életkor, nem a zsebek tehetsége, hanem a hozzáállásod módja. Az, amit teret nyit, vagy bezárja a lehetőségeit. Mint az öreg szerzetes, egy öreg bőr szerzetes, ül a kolostor könyvtárában, szépen csendben a sarokba, meditál. Amikor abba adja egy kicsit kinyitja a szemét, oda megy a könyvtáros, megkérdezi, drága mester, olyan fantasztikus, az élet szentsének erre a fokára, biztosan, hogy nagyon nagy tudással jutottál el. Biztos elolvastad ezt a sok-sok könyvet, a szent könyveket. Azt mondja neki az öreg szerzetes, ja, én nem tudok olvasni. Nem tudok olvasni? Hát megtaníts! Hát jöjjön mindjárt megtaníts! Nagyszerű fiam! Megmondanád nekem, hogy ez az írásjel mit jelent? De tudod-e már olvasni ezt az írást? Azt az írást? Már jól olvasod? De könyveket olvasunk sokat, igaz? Van itt is rengeteg szupercsúcsúkat. Persze, szedünk be sok-sok tudás kell. Hát azt mondtam, hogy ebben is a tudás, információ hiány szedünk be belőle még. Hát, ha majd eltesz a jó. Elolvasom 100 könyvet egy évben. Előbbre jutsz vele? Hát vagy igen, vagy nem. De a kérdés az, hogy tudod-e olvasni a lelkednek a könyveit? A szívednek a könyveit? Van-e kapcsolatod a bensőddel? Van-e kapcsolatod a lelkeddel? Van-e kapcsolatod a szellemeddel? Van-e kapcsolatod a legmélyebb vágyaiddal, szükségleteiddel és érzéseiddel? Van-e kapcsolatod azzal a belső hanggal, amelyik azt mondja, hogy erre menj? És lehet az a könyv meg azt mondja, hogy arra menj. Persze, ez szerző a maga szemlélete szerint írja meg a könyveket. De te mikor készülsz arra, hogy megírd a sajátodat? A te életkönyvedet, a belső könyvedet. Ez is arról szól, hogy igazán élsz, vagy vonszolod magad. Az információ begyűjtés jut eszembe még egy történet. Beszélget a két lelkipásztor. Az
egyik mondja a másiknak, hogy testvér, megéltük a gyülekezetünk eddigi legnagyobb lelki ébredését. Fú, fantasztikus, tényleg! Hány lelket sikerült szereznetek? Egyet sem. 500-at veszítettük. Nem biztos, hogy több információra van szüksége. Sőt, lehet, hogy bizonyos dolgoktól meg kell szabadulni. Hogy teret adj annak az értéknek, amit úgy hívnak, hogy te. Amit úgy hívnak, hogy lélekörök. Amit úgy hívnak, hogy életigenlés. Vannak a korlátok, fölállítunk korlátokat. Mesterséges korlátok. Az egyik példa, tipikus példa a 100 méteres síkfutás, amikor amire azt mondták, hogy ez nem lehet 10 másodperc alatt megfutni. Hogy lehetetlenség 10 másodperc alatt megfutni. 1912-ben az első hivatalos olimpia 12,2 másodperc alatt futották 100-at, és attól kezdve folyamatosan 10 fölött nem lehet teljesíteni ezt az értéket. Egy képzeletbeli fal volt, fölemelve a sportok előtt, mindenki abban a hitben élt, hogy meg kell állni. Nem lehet ezt a falat átütni. Egészen 1968-ig, amikor jött egy fickó, Jim Hiss, azt mondja, mi az volt? Hiszem, hogy megfutom 10 alatt. És 1968-ban Mexikói 9,9 másodperc alatt megfutott a 100-at, és áttörte ezt a képzeletbeli gátat. Azóta tudjátok, hány világcsúcsot döntöttek 100 méteres után? 14 világcsúcsot döntöttek azok. Jelenleg 9,49 az értékhatár. Pár évvel ezelőtt még azt mondták, hogy az emberi teljesíthetőség határa 9,54. De azóta is már 40. Mindig túlszállják. Tudjátok ki? Akik hisznek abban, hogy túl lehet szállni. Akik nem nyerik le azt a korlátot, hogy itt meg kell állni. Miért kellene megállni? Miért ne lehetne megcsinálni? Akik hinni tud abban, hogy lehetséges. Jézus azt mondja, hogy minden lehetséges annak, aki hisz. Ez nem mentális erő, hanem ez a szellem ereje. Ez a te lényed magjából jövő léterő, ami keresztül tud vinni minden korlátot. Amekkor a hited, akkor lesz a nagyságod is, olyan messzire tudsz jutni. A valóság a te valóságod. Amit te alkotsz magadnak, abban élsz. Annak a szabályai, annak a korlátai, és annak az értékrendje szerint. Ha valaki azt mondja, ez így nem lehet, csak oké, a te világodban nem. Az én világomban lehet. Nem lehet, nézd körülötted, a mai világ, vagy oké, ez a te világod. Az én világom más. Én a lehetőségek világában élek, te meg a korlátok világában. Aki valamit meg akar tenni, megtalálja a módját. Aki valamit nem akar megtenni, megtalálja a kifogásokat. De melyik ember vagy? Aki a módját találja meg, vagy aki a kifogásokat találja meg? Most szeretném egy játékra vinni benneteket. Az az ember, aki igazán él, az tűzforró. Aki meg csak... Az meg a langyos. Az meg a langyos. Szeretném most benneteket megtenni egy játékra. Ez az oszlopsor, ez a társaság. Ne vegyétek szokon, most legyetek mint a langyosak, jó? Ti meg legyetek a tűzforrók, jó? A langyosak, azok mondják azt, nagyszerű ez a nap, majd elmúlik, jó lesz ez a kis, szóval így ezzel a hangnemmel, ezzel a hangerővel, valami ilyesmiket, jó? Várjál! Mi pedig, jubi, szuper ez a nap, tök jó, itt vagyunk, gyeró, szevasz testvér, köszönjük a másikkal, kezet ebele, örülök neki, igen mondok erre a napra, igen mondok az életre, szuper király! Menni fog?
Igen? Mit gondoltok, szabad nevet mondani? Szabad? Ja, kell. Ha nem, az egy nagyon fontos kifejezés. Szóval elhatárolom valamitől. Elhatárolom attól, hogy én ilyen Lajosra legyek. Nemet mondok a Lajosságra. És igen, mondom a tűzforróságra, igaz? Igaz. Ez a mai nap arról, hogy mondj igent az életre. Mondj igent a tűzforróságra, mondj igent a szenvedélyre. Mert a szenvedély az messzebbre visz, mint álmodni lelket. A szenvedély az a tűz, ami benned ég, ami víz a célod felé, sőt, messzebbre visz a céljainál. Messzebbre visz. A szenvedély az az erő, ami valahol a lényeg mélyéből fölemel, fölrobb. Mint egy hullám, amikor meglovagolsz, és hagyod, hogy vigyen, akkor nagyon messzire fog vinni. Amikor szabaddá válsz a terheltségektől, betöltekeznek a hiányait, és helyreállítódnak a torzultságait, amikor leveted a dogmatikus meleg gondolkodást, és amikor azt mondod, hogy igent akarok mondani, igent mondok magamra, igent mondok a mai napra, igent mondok az életre, igent mondok a lehetőségre, igent mondok te rád, amit mellettem ülsz, akkor igazán élsz. Amikor azt mondod, hogy ide nekem az élet, hadd ölelem meg, mert az élet is szerelemmel csókol. Igen, a szerelem csókjával. És rajtad áll, hogy elfogadod-e, rajtad áll, hogy megöleled-e, és táncolsz vele. Táncra indulsz. És meghallod a ritmusát, meghallod a hangját, a dallamát. És hagyod, hogy igen. Most egy picit csendesedj. Húgy be a szemedet pillanat. És most hallgass meg egy kicsit a szíved dalát. Mit énekel neked? Miről szól a te dalad? Miről szól a te életed? Miről szól a jövőd? Miről szól a küldetésed? Miről szól a lelked? Érzed? Hallod? Tedd a kezed a szívedre. Kerülj kapcsolatba a saját bensőddel. Kérdezd meg magadtól. Igazán élek? Azt az életet, amit szeretnék? Amit belül érzek magaménak? A teljességben élek? Hallom a bensőm hangját. Élek. Élni akarok. Igent mondani az életre. Igent mondani a teljességre. Igent mondani a jóságra. Igent mondani a szeretetre. Igent mondani az ölelésre, a kézfogásra, a mosolyra, az élet örömére. Igen, ezt akarom. Jól van, köszönöm.
szünetet. Azonban egy egyszerű kis gyakorlatot hadd adjak még nektek át, ami beindít a nap kezdetén, beindít, hogy pörögjél, hogy ne vonszol magad, hanem igazán lendületben legyél. Nagyon egyszerű kis gyakorlat, megkérlek, hogy álljak ki ehhez fel. Ez mindig beválik. Nagyon kevés időt is igényel.